Volt, aki az ének hangját is bemutatta, azok közül a szőgyéni diákokból, akik egy nyertes anyanyelvi versenyen elért eredménynek köszönhetően a tatai televízióba is ellátogattak. A Tata testvérvárosából érkezett fiatalok bepillantást nyerhettek a helyi televízió működésébe, de ezen túl is még sok program várja a napokban a győztes csapatot városunkban. Holnap készülünk Budapestre, aztán meglátogatjuk a fazekas iskola diákjait, és aztán fürdőzünk egyet pénteken, sok adalom, úgyhogy... Igazából nekünk a tanítónéni készített fel minket, ő volt a felkészítőnk, szóval neki nagyon sokat köszönhetünk. És hát igazából már tavaly is voltunk, szóval úgy nagyjából képben voltunk, hogy mire kell számítani, hogy ugye a régi szavakat felismerni, meg kell őket magyarázni, meg számítottunk arra, hogy verset is kell majd írni, de ez idén kimaradt, úgyhogy így készültünk. Én Tatát amúgy nagyon szeretem, mert ugye annyira a hangulata így megfogott, meg a tó a kedvencem, ugyanis ugye ott jól ki van építve, meg szóval el tudom képzelni, hogy esténként így kimegyek oda sétálni, meg bármit. Szóval nagyon szuper, nekem nagyon tetszik, és amúgy a hangulata az első, ami megfogott. Meg az emberek nagyon kedvesek. Nekem ez egy nagyon jó élmény volt, mert nem nagyon járok így versenyekre, és mi ezt így körülbelül így már voltunk tavaly is ezen a versenyen. Hát igaz, nem pontosan ebben a felállásban, de hát nagyon izgultunk és örültük, hogy megnyertük. Nagyon sok felkészülést igényel, úgyhogy mindenképpen fel kell készülni, de az eredmény miatt megéri, úgyhogy ezért ajánlanám igazából.